Hello. Ja, Fritz úr! Ki? Micsoda? Én nekem nem kell, majd Móni mondja. Szavasz. Vili, te menj. Szerencsés jó estét a háznak gazdájának. Őrkérném kendeket, ha ide hallgatnának. Pásztortársaim odakint fázódnak. Leszólítnám őket, mert nagyon megázódnak. Szabad-e Betlehem megyünk? Szabad. Jó estét, gazda! Akkor zökkentem a kentő kapujába, hogy a 350 mázsás lelkem majd kiszakadt. Meg sem talpalhattam rongyos bocskoromat. Betlehem helyén jártam, sétáltam. Sétálás közben egy bakkecskét találtam. Ettől a rútállattól úgy megijedtem, hogy pásztortársaim mind széjjel eresztettem. De egyet füttyentek juhászok módjára, megérkeznek, íme szívem fájdalmára. Jó estét, gazda! Terítse fel azt a lágy fehér abroszával, mert nem tudja, miféle pásztorok lepik meg a házat. Jó, hogy itt találok, épp téged kereslek, mert magamban lenni bevallom, hogy félek. Amíg nyájam után sétálok, nagy fényességlőn és kísértetet láttam. Egész szép volt, szárnya is volt néki, egész öltözete csillaggal volt elég. Én örömet mondok neked, meg ne ijedj, ma született Jézus, a ti üdvössétek. Így hát hozzád sietem, hogy ezt az örömét neked is megvigyem. Hé, álljon meg egy cseppet! Öreg apátok hol maradt? Kint őrzi a nyájat. Hívd csak be! Jöjjön be, Ken! Jó tűz van ide bent! Hideg már a pitvar, diderekni benne! Nem lelem az ajtókilincset. A sarka fele öreg? Mi is hogy jöttünk be? Merre, sarkat fele? Sarka fele, öreg! Ehé, megvan már, Máté sarka fele. Pálinkás, kolbászos, vörösboros, jó estét kívánok! Ennyire nagyot gondolkoztam, mikor ezen a hatoles ajtón majd bebuktam. Olyan kicsire szabták az ajtó fele, talán a szolgáló megitta a mosogató levet. Juhász volt az apám a Nagy Ázsiában, 6 mérföldes kolbász csüngött a nyakában. Aki ezt nem hiszi, nem jut a mennyországba. Ti idebe esztegisztok, dorbézoltok? Az öreg szakállára nem is gondoltok? Öreg apám, se nem eszünk, se nem iszunk, száraz csontot robogtatunk. Abba is kidőltünk, azt is kennek adjuk. Nem szakad rám ez a gibercsos, gömörcsös, tyúktetős padlás? Ne félj, öreg! Megcsinálták azt a régi erőt? Tölgyfából, bükfából. Ne félj, hanem inkább vös magadra peresztet. Vessen be a perecet? Sóskát a veledbe! Te mindig perecet ennél? Gyere, inkább köszöntsük fel a kis Jézuskát. Na öreg, te mit ajándékozol a kis Jézusnak? Egy kosár tök magot, nem mondják, hogy tetves vagyok? Pásztorok, eljünk fel, hamar induljunk el, Betlehem városába, rongyos istálósába, siessünk, megkésünk, hogy még ezen éjjel odaérhessünk, mi Úrunknak tiszteletet tehessünk. Pásztorok, eljünk fel, hamar induljunk el, Betlehem városába, rongyos istálósába, siessünk, ne késünk, hogy még ezen éjjel odaérhessünk, mi Úrunknak tiszteletet tehessünk. Állj elő, te öreg! Ne tásd itt a szádat! Talán még kolbászra csöppent el a nyálad. Biztos, édes fiam, jó volna, ha volna, meg egy szép lány csókja is eltérne, ha volna. De a mi erszényünket ki lehet állni ideg. Úgy annyira szegényt, halálosan beteg. Orvoshoz is jártam már, segítene rajta, de ő kell, melyik csak a fejét csóválta. De én azért úgy tartom, valamit kéne adni neki, jó gyomra van, még a pénzt is beveszi. Ezért hát a házigazdán nyúljon a bukszába, 1-2 10-es vagy 20-as tegyen a kasszába. Elindult Mária, karácsony estéjén, betért egy gazdag kovácshoz, szállás kéregetni. Jó estét, bőkovács, adjál nékem szállást, szállás régen nem adhatok, mert sok vendégem van. Volt a bőkovácsnak
Jézus. 12 szép őrző angyal köti a bokrétát. Arra járt Szent József, befogta a szamarát. Elvezette Máriánkat a gazdag kovácshoz. Jó reggel, bőrkovács, miért nem adtál szállást? Szűzanyáknak éjszakára, miért nem adtál szállást? Hogyha tudtam volna, hogy te vagy Mária, aranyból és ezüstből is szállást adtam volna. Én pedig a hideg földre lefeküdtem volna. Isten áldja meg e háznak gazdáját, töltse meg az Isten pincéjét kamráját. Eszendő legyen 100 vagyon búzája, szalonnája pedig 20-30 oldalja. Vedd fel öreg bundácskádat, vedd válladra jócskádat, haj, haj, haj! Úgy elmegyünk, mint a raj. Oldalkolbász szalonna, pásztoroknak jó volna, ha még egyszer a gazdasszony ennünk, innunk adna. Rossz a rajta, jó gazda, eredsz minket utunkra, útunkra, nyájadra, de házadra, de magadra, szálljon Isten áldása. Nyájadra, de házadra, de magadra, szálljon Isten áldása. Rossz a rajta, jó gazda, eredsz minket utunkra, útunkra, nyájadra, de házadra, de magadra, szálljon Isten áldása. Nyájadra, de házadra, de magadra, szálljon Isten áldása.